Üdvözlünk mindenkit Tamással a Pötrétai tó partjáról. Április közepén írunk, és az időjárás abszolút nem a szebbik arcát mutatja. Sajnos drasztikus tényleg, most már hetek óta tényleg nem akar egyszerűen tavasz lenni. Úgy volt, hogy már a múlt héten jövünk horgászni, aztán el kellett tolnunk, mert ugye a múlt héten talán még rosszabb idő volt. És hát nehogy szerencsénk legyen, a mai nap is egészen eddig most van 7:30, szakadt az eső egész nap, úgyhogy nem is tudtunk szinte semmit levideózni. Botok már benn vannak, annyi, hogy majd a holnapi nap folyamán, hogy kicsit talán jobb idő lesz, akkor megpróbáljuk megmutatni, hogy milyen előkékkel horgászunk, mekkora a milyen csalikkal. Azonban ez se biztos, hisz holnapra szintén egész napra esőt, szél, illetve a következő napokra egy pici enyhülés mond, úgyhogy hát nem tudom, hogy mi lesz ebben a következő 4-5 napban, amit itt tervezünk lenni, vagy itt tervezünk eltölteni. Drasztikus a hideg a víz, 8,5 fokos, úgyhogy ilyenkor már sokkal, de sokkal melegebb szokott lenni a hőmérséklete a tavaknak, úgyhogy nem túl biztató. Aztán reméljük, hogy egy pár fokot majd melegszik a hét közepére, és akkor talán egy-két szebb pontot elkapunk. Azt azért tudni kell, hogy ez a tó nem arról szól, hogy itt az ember a 20 kg fölötti halakat, sőt, még a 15 kg fölötti halakat is persze fogja megállás nélkül. Úgyhogy mi azt gondoljuk, hogyha már egy-két ilyen 13-15 kg-os pontot be tudunk csergészni, ez nekünk teljes mértékben jó lesz. Szeretnénk egy picit kikapcsolni, kicsit pihenni, reméljük, hogy sikerül, meglátjuk. Reggel van, hát nem volt egy oldalmas éjszakánk, már nem olyan halakat illeti, hanem sajnos az eső miatt, ugyanis szinte szüntelenül ömlött egész éjszaka, most 7:30 és egy negyed órája állt meg az eső. Kijöttem pont kávét főzni, illetve körülnézni, egy-két éjszakai ugrásban azonban már hallottunk, aztán ez csak csodák csodájára a balos botom szinte felrobbant a kapástól. Ez egy gyönyörű szép tőpont vette fel a csalimat, egy 18 mm-es pányérú pop-up boily volt kikönnyítve a 24 mm-es speed effect boily, ezt tetett meg a halnak. Most gyorsan lemérjük, és hát nagy az öröm, mert végül is az első halunk szerintem bőven 10 kg felett van, mindjárt meglátjuk hány kilogramm pontosan. Én akkor az idei szezon első hala a kezembe, ami 13 kg 75 dekagram súlyban volt. Nagyon-nagyon boldog vagyok, hisz az első reggel már is van egy szép halunk. Bízok benne, hogy a túra hátrajövő részében is lesz még néhány szép hal. Hát ha még sikerülne fogni 15 kg fölött, itt az meg maga lenne a csoda számunkra. Mindenesetre most elég optimisták vagyunk, hisz a törpe még nem rág, tudunk rendesen horgászni, tudjuk a taktikánkat csinálni. Reméljük, hogy lesz még eredmény. Na mehetsz vissza! Thank you.
mert hét van, és talán látszik itt mögöttem, hogy megint egy iszonyatosan hatalmas fekete felhő közelít felénk. Nézd közelebb a radarképet, valószínűleg egy hatalmas zuhó lesz nem sokára pár órán belül nálunk is sajnos. Mindenesetre most az esti frissítéseket megcsináltuk, egy 15-20 deka bojlit szórtunk a etetésekre, a törpe még mindig nem rák, hála Istennek, illetve még ami bekerült a területekre, az egy 2-3 marék fő tigrismogyoró. Meglátjuk, hogy most az éjszaka folyamán lesz-e valami, és illetve meglátjuk, ez a vihar mennyire fog a halaknak kedvezni, vagy illetve a kapukedvüknek kedvezni. Mindenesetre most a nap folyamán nem volt semmi, nekem volt még délelőtti órákban egy ilyen kis 2 kilós pici pontyom, úgyhogy most elég nagy csend volt, kicsit jobb lett az időjárás egy mai nap folyamán. Úgyhogy bízok benne, hogy talán az éjszaka, vagy ha az éjszaka nem is, akkor a holnap reggeli órákban ismételte lesz valami kis izgalmas akciónk, meglátjuk. Csúnya felhő jön onnan. Szatolós kapásra ébredtem fel. Fárasztás végén ezt a tipikus pötrétei pontját sikerült megszákolnom. Hála Isten nem tört be annyira a bokrokhoz. Nagyon szép. Így néz ki, ma lapos időnk lesz. Látjuk, hogy mit hoz a mai nap. Szó még a csalikról, hisz nagyon sok ponthorgász talán ez érdekel a legjobban, illetve magára a csalira és a csaliknak a típusára, ízvilágára különös misztikumként tekintenek. Most ha nagyon őszint akarok lenni, akkor ezt mi nem szoktuk ennyire túl misztifikálni. Valójában, hogyha kettőjünk egy horgásztúrára, akkor maximum 3 ízt hozunk magunkkal. Ha meg egyedül megy valamelyikünk horgászni, vagy egyedül horgászni, akkor maximum 2. Egyik bot ilyen, másik bot olyan, és valójában kész. Most, hogy erre tavaszi áprilisi túrára nagyon nem tudtam felkészülni, hisz rengeteg munkánk van. Én annyi volt, hogy berohantam a raktárba, fölkaptam 2 vödör 20 mm-es Squid Effect bojlit, ez egy rendkívül erőteljes májas halas bojl, ez egyik kedvencem, különben ilyenkor hűvösebb vizekbe, és ebből hoztam 20 mm-es vödörös kiszerelés, valamint hoztam bele pár zacskó 24 mm-es méretbe. Ezt használom, én ezzel horgászok, ezt etetem, és ezt a bojlit könnyítem különböző ízvilágú, lebegő bojlikkal, általában gyümölcsös jellegű lebegő bojlikkal. Itt a tőzegtavon kimondottan fontos, hogy valamilyen úton, módon könnyítsük a csalinkat, hisz a tőzeg tolja rendkívül törmelékes, lágy iszapos, pici kis apró darabokkal, csurig van mindenhol, és mindenképpen jobban, illetve könnyebben megtalálja a hal, hogyha kicsit ki van könnyítve a csalink. Ami még rendkívül fontos, hogy most olyan ritka alkalmak egyikében vagyunk itt a vízparton, amikor a törpeharcsa nem eszik a tavon. Azt azért tudni kell, hogy sajnos a tóba jelenleg brutális mennyiségű törpeharcsa él már, és valószínű, hogy amint a vízfok elérez a 13, maximum 14 fokot, de lehet, hogy már korábban is, neki fog állni enni, és szinte mindent ledarál könyörtelenül. Rendkívül erős, vastagon kikeményített csalikat kell majd alkalmazni. Most hál' Isten ezen a héten ilyen problémánk még nincsen, úgyhogy én még oda is elmerészkedtem, hogy valójában a hóember csalimat Robi Redes liveres pasztával vontam be, és azt húzta el az első komolyabb pontjunk. Eddig 3 darab pontot sikerült fognunk, reméljük, hogy lesz még hal, főleg, hogy holnap jön egy hidegfront. Ami még a bojli mellé szerintem rendkívül fontos, az egy kevés főtt tigris mogyoró. Ebből most én 2-3 palackos kiszerelést hoztam magammal, fekete-fehér verziót, ami kicsit csilis, csipős, édes, és a főtt tigris mogyoró mixet, ezt a kettőt kevertem össze, és ebből megy egy
másfél, két-három maréknyi, attól függ, hogy mennyire van kapás, illetve mennyire nagy területet szórok meg. Megpróbáljuk mindig a kicsit keményebb területeket kitapogatni, és akkor ez a egy etetésre 20-30 deka broiling maximum, és ez a kis kevés tigris magyar, ami bekerül. Ennyire egyszerű az egész taktikánk végül is. Amiről még nem volt szó, az a héten alkalmazott szerelékek, illetve magában hogy is néz ki egy ilyen rendkívül pokros nádfalakkal, ágakkal, tuskókkal tarkított vizen a horgászat részünkről. Valójában ami a legfontosabb, hogy a főzsinór elé mindenképpen be kell, hogy kössünk egy 30-40 méter, de akár lehet 50 méter is, 50-es, 60-as, de akár egy jó minőségű 65-70-es vastagságú úgynevezett líder, vagyis egy vastag monofil zsinort, aminek azért van rendkívül nagy szerepe, hogyha netrántán a halunk akadókat fog, illetve befűzi magát a bokrok közé, akkor ezeket a rendkívül robosztus, vastag líder zsinórokat a kampókkal könnyedén tudjuk felszedni, hogyha ez egy fonott zsinór lenne például, vagy egy vékonyabb zsinór, akkor vagy elszakadna, vagy a fonott zsinór belevágna a fába. Tehát mindenképpen javasolt ilyen vastag monofil zsinórt előtétként használnunk. Aztán ami még nagyon-nagyon fontos, hogy maga az előke zsinór ne legyen vékony. Mi most rendes, sima, egyszerű két márkás zsinórral horgászunk, az egyik az egy 35 libra vastagság, a másik pedig 30 libra vastagságú. Én azt gondolom, hogy ez alá semmiképpen nem érdemes lemenni, hisz tényleg a halat rendkívül erősen kell fárasztanunk, erősen kell tartanunk, hogyha egy nagyobb szempontot tudunk becserkészni ebbe az erőteljesen akadós tóba, tehát mindenképpen erős megbiztosító szerelékkel. És akkor még itt van a horog, ami szintén kell, hogy alkalmazkodjon az erős szerelékünk köz. Ez most nálunk jelen esetben a Crank 4-es, illetve a Crank 2-es horog, ez egy nagyon erős, öblős verzió. Ha most kicsit később lennénk, és a halak még jobban küzdenek, akkor lehet, hogy az X-es verziót, ami egy kicsit keményítettebb típus ebből, azt alkalmaznánk. De minden esetre ez az a horog, ami rendkívül jó, öblös, vastag, jól tart a halnak, hogyha fölvesz a csalinkat, úgyhogy ezt mindenképpen tényleg javaslom ilyen akadós horgászatra. És akkor elérkeztünk még a komplet szerelékhez, ugye a az említett líderben van belekötve egy 60-70 cm átmér hosszúságú litkor, és az ólom klizben, mint látható, nem ólomot használunk, hanem követ nehezékét. Ennek az a rendkívül fontos szerepe, hogy mindenképpen úgy kell megcsinálni a szerelékünket, hogy a kapáskor, amint az önakasztás megtörtént, abban a pillanatban a kő leessen róla. Ezzel a köves módszerrel ugye nem szennyezünk egy a vizet, kettő sokkal költségkímélőbb, mint hogy olmokat használnánk. Úgyhogy mindenképpen nagyon-nagyon fontos, hogy egy egyszerű, akár belső, bicikli belső gumiba is bele tudjuk a követ csiptetni. Egy egyszerű megoldással az ólomklipszükbe tudjuk rögzíteni a nehezékünket. Valójában az előke az egy 25-30 cm hosszú, akár egy csúszógyűrűvel látott blowbackrig is lehet, vagy lehet akár egy KD kötéssel ellátott sima egyszerű kötés. A lényeg, hogy nem kell túl misztifikálni, egy pici kis ólompaszt, ami segíti a horognak a lefordulását, hogy az alsó akadás létrejöjjön. Egy kickerc van még rajta, hogy a befordulás jobban menjen, és valójában egy sima, egyszerű, csomómentes kötés. Tehát tényleg ez az a víz, ahol semmiféle bonyolult előkéket nem kell alkalmaznunk, illetve nem szabad azt megengednünk, hogy különböző csomókkal, illetve különböző kötéseket gyöngítsük bárcs az előkénket. Egyszerű, stabil, megfelelő előkét kell alkalmaznunk, hogy eredményesek lehessünk. We'll be right back.
csütörtök reggel van, és itt a kezembe az a példány, amire oly régóta szomjaztam már. Valójában Pötréten nekem még 16 kg felett nem sikerült pontyot fognom, és most eljött az idő, hisz éjjel egy órakor egy nagyon-nagyon finom kapással jelentkezett ez a gyönyörű, hatalmas, kereken 18 kg 60-as pötrétei bokorlakó. Egy nagyon izgalmas fárasztás után viszonylag elsőre meg tudtam szákolni. Két helyen fűzte le magát csak a hal. És hát azt el kell, hogy mondjam, hogy ez a halmos számomra nagyon-nagyon sok olyan nyílt vízi, ennél sokkal, de sokkal nagyobb pontnak az értékét felülírja. Hisz ezek közül, a bokrok közül ezt kifogni, ezt a halat becserkészni, számomra ez most rendkívüli öröm, illetve rendkívüli teljesítmény. A csali az egyszerűen 24 mm-es squid effect boilie volt, 18 mm-es pineapple pop-up-val kikönnyítve, és ahogy mondtam, hajnal egykor jött a hal. Az új egyéni rekordom megvan, elkaptam. Délután van, és ahogy jósolták előre, akkor a délutáni órákban egy idegfront betörés lesz várható, ami, amint látható, szerintem pár percben meg is fog érkezni. Valójában koron fekete az ég, dörög, villámlik, elég félelmetesen néz ki most egyelőre az égkép itt előttünk. A telefonunk is jelzett már, hogy akár még jégeső is lehet a térségbe. Esetleg gyorsan most megpróbálunk kicsit összerakodni, és felkészülni erre a viharra. A szél az most még déli-délnyugati, azonban ahogy ez a nagy vihar ide fog érkezni, ez meg fog változni majd észak-észak-nyugatira, ami valójában akár nekünk a halfogás szempontjából majd még jó is lehet az elkövetkező időszakban, meglátjuk. Bő 3-4 órás zuhóé után, ahogy a vihar érkezett, úgy távozott is. Szerencsére semmiféle olyan probléma így a táborba ez miatt nem alakult ki. Egy jó nagy felőszakadás volt, szél megfordult. Reméljük, hogy ennél erősebb nem lesz, mert már a nyílt vízen épp elég ebbe a
erősségű szélbe is, hanem talán kapás lesz majd a halakat az ágak között kifárasztani, illetve horgászni. Azt reméljük, hogy az éjszaka majd ismét hoz egy-két szép halat. Bár a tegnapi hidegfront betörés után több kapásra számítottunk, azért hajnalban csak eldurrantotta az egyik botomát ez a gyönyörű szép ponty. Csodálatos színekben pompázik így korán reggel. 12 kg-os pontyról beszélünk. Csali egy squid-effet boily volt, fruit pop-up-pal kikönnyítve. 24-es, 18-as méretekben volt fönn. A fárasztás az nagyon brutális volt. Nagyon agresszív, húzós kapással indult az egész fárasztás. Le is fűzte magát kétszer, de aztán sikerült megszákolnom. Gyönyörű ez a hal, gyönyörű. Az aranyló színekben pompázik, nagyon szép. Péntek, kora este van és 13 fokos lett időközben a víz, azonban még mindig egy olyan jó hírünk van, hogy a törparcsma mindig nem rág. Ezen felbuzdulva úgy gondolom, hogy így az utolsó hajrába is holnap már rakodunk, szóval holnap szombat van. Megmutatnám, hogy a boilikat hogyan is kezeltük így a horgászat során, illetve mivel tettek egy kicsit vonzóbb ez be a tőzeges vízbe. Azt el kell mondanom, hogy már említettem az előzőekben is, hogy ez tényleg csak akkor és kiváltképpen csak akkor működik, hogyha a törparcsa nem eszik. Tehát most tényleg azon ritka túrák egyikén vagyunk, amikor konkrétan gond nélkül tudunk horgászni. Azt mindenképpen szeretném kihangsúlyozni, hogy ezt a taktikát, illetve ezt a boily kezelést, ezt a boily plusz további ízesítését, ezt más vízhőfokon, amikor már melegebb lesz a víz, és törparcsa neki kell lenni, akkor már nem lehet alkalmazni, illetve majd talán legközelebb ősszel lehet megpróbálnunk. Következőről van szó, valójában nagyon egyszerű a dolog. A legfontosabb, hogy nem kell ezt otthon előre elkészíteni, ezt mindig ráérünk a vízparton megcsinálni. Kell hozzá egy kevés tóvíz, ezt az előbb a tóból mertem. Beleborítjuk ebbe a kis edénybe. Fontos a sorrend, először öntsük bele a liquid livert, a folyékony májat. Ugye mivel squid effect boilyba horgászunk, nem kell sok. Akár a kis kiszerelés is nyugodtan választhatjuk. Ezután jöhet a inamino. Ennek a kettőnek az egyveleg egy tényleg fantasztikus íz, illetve illatvilágot kölcsönöz majd a Csalinak. Kicsit összekeverem a tóvízzel ezt a két likvidet. Annyira erőteljes ennek a két likvidnek az ízvilága, hogy valójában a kezemről szinte egész hét nem tudtam lemosni folyamatosan, egész éjszaka, egész nap, hiába próbáltam sikálni, mindig rajta van. Tehát ez egy érdekes kis erőteljes dolog. És utána ebben jöhet bele a boily. Ezt ugye általában azt szoktam csinálni, két marék boily, vagy éppen három, tök mindegy. Az a lényeg, hogy mondjuk a két etetésre ezt az adagot el szoktam felezni, egyik botra, másik botra, és akkor valójában mindig egy ilyen 4-5 óra annyi áztatás bőségesen elegendő. Amikor beleraktam a boilyt, akkor rakok bele még egy másfél egy lapátnyi tigris magyarót. És valójában tényleg egy nagyon-nagyon aminósavas, májas, tényleg egy igazi kis erőteljes ízfokozást adunk így a boilynak. És ebbe kell áztatni a szemeket. Valójában ezt szórtuk a héten, és úgy gondoltam, hogy ezért ezt érdemes megmutatni, de ahogy mondom, ez most tényleg egy olyan kivételes alkalmak egyik, amikor a törparcsa nem eszik. Tényleg érdemes kipróbálni, próbáljátok majd meg. Oh.
Öntesz egy picit. Kérsz? Végre, még kinézed belőle az utolsó csapot is. Dehogy is, dehogy is. Hába ráment ez a hét, mi? Nagyon gyorsan eltelt, igen. Majd törek lesz, hogy még gyorsabban el fog telni. Ez. Vagy öregem? Ne irigykedjél, hogy még fiatalabb vagyok. Öregem, nem öreg, öregem. Jó volt kivenni egy picit. Jó volt. Hát nagyon gyorsan eltelt, tényleg is való. Utolsó éjszaka meglátjuk. Ha még 15 pluszosat fognánk, akkor az patent. Nagyon. Ez is nagyon jól kezdett felmelegedni. 8 és fél volt, hogy jöttünk. Meg 13 fél volt most délután. Azért az... Talán az aggodalom, hogy ilyen kis pici pontyok ugráltak mindenfele szanaszélye, etetések környékén is. Nem telepítettebbek, azok most lehet, hogy jobban megmozdultak. Remélem nem veszi fel éjszaka csalat, mert akkor infarktus kapok ilyen kis picike. Törpe? Rágott nálad? Nem. Úgyhogy, hát ahogy mondtuk is, a ritka alkalmak egyik, amikor a törpe. Szerintem nagyon-nagyon szerencsés volt a időzítésünk, már ez nem más. De szerintem egy héttel később jövünk, már tudta, hogy minden darált teljesen másképp kell volna horgászni, más taktikával, más csalikkal, más felkínálással. Nagyon-nagyon-nagyon jó tó lenne, csak tényleg ez a brutál mennyiségű törpe, ez nagyon sok embernek elveszi a kedvét. Teszem hozzá jogosan. Ennyi. Arra is megvan a taktika, meg az, arra is persze ki lehet találni bármit, vagy hát nem bármit, egy-két dolgot, de nehéz. Meg hát mennyivel jobban lehetne érvényesülni, hogyha nem kellene még arra is figyelni, hogy... Külön, igen. Rág, nem rág. Tekerülsz, hogy csak... Igen. Örülsz, hogy leteszed, fú, eljutsz kapásig, nem az, hogy jaj, most akkor törpe is. Ezt a tényezőt ki lehetne venni. Bízunk, hogy egyszer majd talán megoldódik itt is ez a helyzet, de az elmúlt 5-8 évre visszatekintve nem úgy tűnik sajnos. Hát én. Legyen éjszaka egy nagy halunk, még az pont. Így legyen. Egészség. Tehát az ötnapos pötrétei horgásztúránk, és igaz, hogy az utolsó éjszaka a hőn állított 15 kg feletti alatt nem tudtuk becserkészni, azonban a hajnali órákban még ezt a kicsivel 10 kg feletti gyönyörű aranyló tövest be tudtam cserkészni. Valójában úgy gondolom, hogy egy viszonylag jó kis túrán vagyunk túl, mi nagyon jól éreztük magunkat. És amennyiben tetszett kisfilmünk, iratkozzatok fel YouTube csatornánkra. Na mehetsz vissza, csa! Sziasztok! Október közepén. Üdvözlünk! Nem állítom meg. Jó. Üdvözlünk Tamással mindenkit. Úgyhogy most minden esetre meglátjuk, hogy... hogy zárjam le a végét. Milyen közel állsz hozzá? Tényleg nem ütlet. Pásra. A csónakból ültem, ez a hol volt ott. De megakadok. Mögöttem látszódik csütörtökre egy hidegfrontot érkezett. Talán jó lesz nekünk ezt a fogás szempontjából is. Nem tudom tovább mit mondjuk. Szerintem nem lett a baj.